A beruházások fő színtere a szénatérés környéke. Mindazt a terület önkormányzati képviselője mondja, lakossági fórumok, bejárások előzték meg a tervek véglegesítését, melynek keretében több ütemben kibővül és megújul a tér. Deák Lajosné hozzátette, a generációk közötti párbeszéd jegyében zajlik a fejlesztés. Idősebbek részére kibővítjük ezt a zöld területet, egy parkként fog megjelenni. A fiatalok részére magát a sportolási lehetőséget, a sportpályát megtartva, és a második szakasz, második ütembe fog megépülni, a kisebbek részére a játszótér. A szénatér felújításához kapcsolódva a Széphő ZRT kicseréli a föld alatt futó 40 éves csőrendszert is. A vezetékek cseréje júliusban kezdődik, azért, hogy ne zavarják az általános iskola működését. A tavalyi évben, amit elkezdtünk, a 4,2 km nyomvonal hosszú felújítás folytatódik az idei évben is, és ennek egy része, hogy a Szegfügyula út és a Királysor között megújul a nyomvonalunk, megújul a vezetékhálózatunk, és ez érinti közvetlenül itt a szénateret is, tehát a szénatérnek a szélén fogunk elhaladni, és új vezetékpárokat fogunk lefektetni. A forgalmi rendben is változás áll be. A szénatér Rákóczi út Gáz utca kereszteződésében körforgalmat építenek ki. Több jelzés volt arról, hogy kisforgalmi időszakokban, amikor nem működik a jelzőlámpa, akkor a Rákóczi úti ág az nehezen belátható, emiatt balesetveszélyes helyzetek alakulnak ki. Megnéztük azt, hogy a mostani burkolaton kialakítható úgy egy körforgalom, hogy ezzel sávok szabadulnak fel Rákóczi és Gáz utcában. Nem csak forgalmi csomópontot építenek ki, új parkolóhelyeket is létesítenek a környéken, ráadásul a Ne felejts utca is megújul.